Az ember azt gondolhatná, hogy a váltó olajcsere egy manuális váltóban a világ legegyszerűbb dolga. Röviden csak annyit kell csinálni, hogy először lelazítjuk a betöltőcsavart, hogy nehogy még a végén berohadva maradjon, aztán utána egy küblit teszünk a leeresztőcsavar alá, kiengedjük, és már folyhat is a nedű. Csak hogy ez nem minden váltó esetében van így. Kivételt képez például a 6 sebességes 02S kódú Volkswagen váltó, amit a Golfokba raktak, a 2015-től gyártott Passatba, Siroccóba, 2006-tól gyártott Turánba, és persze a 2015-től és 2018-tól gyártott Golfokba is. De ugyanez a váltó előfordulhat korábbi Golfokban is. A biztos az az, hogyha megnézzük, hogy mi a kódja a váltónak. A váltó kódját a váltóház végén találjuk, egész pontosan itt. Nem tudom, mennyire látszik, de az első számjegy, elég rosszul tudom csak mutatni, itt valahol, az azt akarja, hogy 02S. A legnagyobb trükk az egészben, hogy ennek is van betöltő csavarja itt, és persze leeresztő csavarja is itt, csak hogy a betöltő csavar az olajbetöltésre nem használható, mivel az olajszintnek sokkal magasabbnak kell lennie, mint a betöltő csavarnak a szintje. Azt ne kérdezzétek, hogy ez miért is van, illetve hogy akkor miért hagytak rajta betöltő csavarnyílást. Az olaj betöltését a gyári előírás szerint, illetve a gyári útmutatás szerint itt, nem tudom mennyire látszik, itt a tolatólámpa kapcsoló vagy érzékelő helyén keresztül kell megoldani, amint ezt mindjárt meg is mutatom. De kezdjük az elején, hiszen az olajcseréhez először is le kell ereszteni az olajat. Ott, ha valamennyire látszik, ez a kis pöcök, ez tudja a fokozatválasztó mechanizmust bezárni, vagy belokkolni. Kb. Így mozog, és aztán be. Most nincs üresben, hogy jobban látszódjon a pöcök, de megpróbálom most üresbe tenni, így. Jól látszik, hogy felle mozog. A kábelekkel ne törődjetek, kissé szét van borítva az automás miatt. Mikor ez így lefele megy, akkor, megpróbálom a pöcköt mutatni, mikor lenyomjuk, akkor a pöcköt felhúzzuk, és befelé toljuk, majd engedjük felfelé szépen a mechanizmust, majd amikor elér egy bizonyos pontig, akkor ez a pöcök bemegy, és tovább húzzuk erre. És így a mechanizmus felfelé és lefelé is lokkolva van. Ez fontos. Normális esetben az következne, hogy a feltöltő csavart kicsavarjuk, hogy nehogy még a végén úgy járjunk, hogy berohadt és nem tudjuk feltölteni a olajjal a váltót, de ez itt gyakorlatilag tök mindegy, hiszen nem itt töltjük fel a váltót. Ezt követően először is ezt a leeresztő csavart nyitjuk ki, és egy mércével ellátott edénybe, ez fontos, leeresztjük az olajat. Aztán a mércével ellátott edényt arrébb rakjuk, és kinyitjuk ezt a két kis dugót is. Figyelni kell, a gyári előírás szerint egyébként a két dugó alatt lévő gumi tömítést azt ki kell cserélni. Ez nem feltétlenül biztos, hogy feltétlenül szükséges, de azért elmondom, mert ez a gyári előírás. Tehát miután ezt a kettőt is kiszedtük, leeresztjük innen is az olajat, és összességében véve 2,1 liternek kell távoznia a váltóból, ezért kell a mérce. Ugyanis semmilyen más lehetőségünk nincs arra, hogy meggyőződjünk róla, hogy a váltóban megfelelő mennyiségű olaj van. Csak az, hogy leeresztjük, aztán visszatöltjük. Elmebeteg megoldás, ugye? Amit nem tudunk megúszni, az egy 17-es imbuszkulcsnak a beszerzése. Jó nagy. A meghúzás nyomatékkal kell, hogy történjen. 35 Nm az elejét.
És kész is. A feltöltés előtt mindenféleképpen ki kell eresztenünk a lokkolást. Azaz, ki kell húzni a pöcköt. Szabadon mozog, pipa. Ehhez egy 22-es hosszú dugó kulcsot javaslok, mert ez nem nyírja le a csavarfejét, ugyanakkor belefér a csatlakozó is, tehát nem teszi tönkre. De ha nincs, akkor tulajdonképpen villáskulcs kivételével bármi egyéb is jó lehet, mondjuk egy csillag. A tolatólámpa kapcsolóként látszik, hogy a nyílás nagyjából megfelelő, úgyhogy mehet is be az olaj. A tolatólámpa kapcsolóról annyit érdemes tudni, hogy kétféle verzió van. Van olyan, amit tömítéssel szállítanak, van amelyiket nem. Ez jól látszik, hogy ez nem tömítéses verzió. Éppen ezért itt látszik, hogy egy kicsit korrodált is a rendszer, úgyhogy ezt mindenféleképpen visszarakás előtt meg kell egy kicsit drótkefézni. A gyári előírás szerint érdekes módon lehet utólag rakni rá tömítést, de lehetséges zsírral bekenni itt a menetet is. Molibdén alapú zsírt javasol a gyártó. Alapvetően nem egy nagyon bonyolult szerkezet. A meghúzási nyomatéka 20 Nm. Így hát indulhat is a feltöltés. Itt jól fésült töltsér. Amiről elfelejtkeztem, mert hogy ez az autó, mint említettem, már más miatt szét van borítva rendesen, hogy innen, erről a részről el kell távolítani a légszűrőházat, különben nem férünk hozzá ehhez az egész hóbelabanchoz. Egyébként pedig, hogyha megtörtént a feltöltés, akkor a tolatólámpa kapcsolót vissza kell tenni, 20 Nm-rel készre húzni, és indulhat is a menet.